Ma 6 órakor megnyitottak a szavazókörök, elindult a 2019-es önkormányzati választás. Ezen a napon este 7 óráig lehet szavazni arról, hogy kik vezessék a települést, és milyen összetételű legyen a megyei közgyűlés. Ennek megfelelően 3 darab szavazólapot kapunk. Az egyiken a polgármester jelöltek közül lehet választani. 60-ban Palik Józsefné az EHE jelöltje, Gál Erzsébet a Fidesz-KDNP jelöltje, és Horváth Richárd jelenlegi polgármester indul. A másik lapon az egyéni körzetek képviselői közül választhatunk. Itt körzetenként változó mennyi név szerepel a lapon. A Fidesz, az EHE és a 60-i Városvédő Egyesület minden körzetben indított jelöltet, de vannak függetlenek, és a Nagygombosért Polgári Egyesület is több képviselőjelöltet indított. Összesen 8 egyéni körzet van, őket közvetlenül szavazzák be a választók, és 3 képviselő jut még be kompenzációs listáról. A 3. lapon a megyei közgyűlés összetételét határozhatjuk meg, itt 2 lista közül választhatunk, az ellenzéki összefogás és a Fidesz-KDNP. Horváth Richárd független polgármester jelölt az Urkáiban szavazott reggel. Azt mondja, fontos, hogy minél többen menjenek el szavazni. A mai önkormányzati választás nem csupán egy önkormányzati választás. A mai választás egy sorsdöntő választás. Arról fogunk dönteni, hogy a város a következő évben a megkezdett úton menjen tovább, vagy pedig egy másik utat válasszon. Ezért fontos, hogy mindenki menjen el szavazni, mindenki fejtse ki a véleményét az urnáknál. Palik Józsefné az EHE és az ellenzéki összefogás polgármester jelöltje a Lesznai iskolában adta le voksát. Úgy fogalmazott, ő 18 éves kora óta mindig részt vett a szavazásokon, hiszen fontosnak érezte, hogy beleszóljon az ország és a város sorsába. Erre tanítottak a szüleim, hogy addig nem bírálunk, még nem teszünk érte, és én így is tanultam, és 18 éves koromtól minden egyes választáskor eljöttem és szavaztam, én is és a családom is. A szavazás délig rendben zajlott a városban, semmilyen bejelentésről nem érkezett hír. 60 városában mind a 17 szavazókörben rendben elkezdődtek és jelenleg is folynak a választások. Rendkívüli eseményről nem érkezett jelzés a szavazókörökből. 60-ban egész nap magas a részvétel. A 13 órai adatok alapján a választásra jogosultak 29,56%-a ment el eddig szavazni. Ez összesen 5022 főt jelent.